Együttműködő partnerünk a Mix Club. Szevasztok, folytatódik a Fix Summer, és a vége felé közeledünk, de azt gondoltuk, hogy zenés nótás véget fogunk érni, hiszen itt van velünk Herceg Dávid, a Voice énekese. Szevasz, Dév! Sziasztok, üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Te zsír a Sapi, London! Igen, köszönöm szépen. Azt akartam pont mondani, hogy... kaptam. Na mesélj egy kicsit, hogyan alakult neked az életed, ez én mondom hirtelen feje tetejére állt, de azért azóta eltelt most már lassan egy év. Nyilván igen, de igazából a Voice, kicsit pontosítanék, tehát hogy nem úgy sikerült, ahogy én szerettem volna, de viszont ott megértették velem, hogy lesz ugyebár Voice 2, ha minden igaz, és ott megértették velem, hogy menjek vissza az idén is a Voice 2-be, vagyis pontosabban Karamell, és ha úgy lesz, és ha indul, akkor természetesen vissza fogok menni, mert ha az ígéret szép szó, és ha betartják, úgy jó. Miért egyébként kvázi csak az ígéret miatt mennél mondjuk vissza? Nyilván, hogy nem, azért ki szeretném próbálni magam így élőbe is, meg azért különböző stílusokba, tehát végül is nyilván nem csak ezért, igen. Végig követted azért a többieket, hogy volt egy ilyen, hogy na jó, akkor Voice, azt most nem nézzük meg, kicsit úgy még fáj. Ja, hát nyilván az rossz volt látni, hogy ők örülnek, hogy bent vannak, meg mit tudom én, de egy csomó mindenkivel tartom a kapcsolatot a mai napig is. Szóval én örülök, ha ők, nekik sikerülnek a dolgaik. Sőt, szerintem a kicsi Nyullal közös zenétek is van, ugye, ha jól tudom? Persze, van a Nyullal is közös zenénk, van a Henderson, azért Henderson Dáviddal szoktam tartani a kapcsolatot, az apukáját nagyon szeretem, nagyon szeretnek engem. Kálai Sanders, mondjuk ő pont nem ott volt, igen, de vele nem, is ő van. Meg a Száros, de ő az egyik legjobb barátom. Igen, igen. Azért benne vagy a körforgásban. Igen, azért benne vagyok, igen, igen. Ezt hogy kell elképzelni, mert ugye sokan azt gondolják, hogy hú, hát az ilyen tehetségkutatókon kívül nincs is élet, de hát egy csomóan már evle, meglévő zenekarokból jöttek oda, stb. Stb. Tehát ez inkább csak egy lehetőség arra, hogy mondjuk megmutasd azt, amit egyébként is csinálsz. Te is 10 éve mióta csinálod már, és milyen együttesek voltak? Nyilván először visszatér arra, igen, nyilván az, hogy igen, lehetőség, és utána az ember nek kell kihasználni a kapcsolatok által, hogy hogyan tud élni ezzel. Tehát azért, ha láthatjuk, hogy a Max megnyerik azok, vagy az első 2-3 fut igazából, a többi igazából eltűnik a képernyők elől, az embernek kell azért tenni. Én 4 éve kezdtem el így foglalkozni a zenével. Először én is tanultam, érettségi, fősuli, most ez kicsit azt hanyagolom a zene miatt, de vissza szeretnék én is rátérni. Azért az embernek nem lehet erre 100%-osan alapozni a zenére. Sajnos ez kicsi a piac, illetve már a meglévő miatt ez kicsit telített. Igen, tehát hogy minden évben jön ki 1000 kiváló énekes, ez egy kicsit így nehéz. Miben tudtok akkor ti egyedik lenni, vagy milyen irányba gondolkozol, hiszen ezzel tudsz talán fennmaradni, hogyha valamit más? Igen, tehát dalokat kell írni, slágerdalokat, és fontos ez a megjelenés, a külső, a színpadi jelenlét az embernek, azért mi szoktunk ugyanúgy fellépni, szórakoztatni a közönséget, de most ez nem titok, nyilván sokat számít a kapcsolat is, ha az ember kivel, barátjának van egy kapcsolat, akkor hívja felép, hogy minél többen ismerjék, lássák az emberek. Aztán előbb-utóbb ki fog alakulni, de ez viszont szorgalom és türelem kell. Hello idő. Így van, és tudom, hogy készülsz most egy nagy duranásra, és csak annyira a kérdésem, hogy fogunk találkozni a videókiforgatásodon. Ugye, mert meghívtál minket rá a forgatásra. Igen, nyilván, természetesen. És annyi van, hogy ha leforgatod ezt a videóklipet, és esetleg közben elindul ugye megint csak ez a tehetségkutató, és igen, felhívnak téged, igen, hogy akkor várunk sok szeretet, akkor ezt hogy fogod tudni? Nyilván megint? Ezen én is gondolkoztam, mert hála Istennek elmondhatom, hogy olyan dal született, ami tényleg az egyik nagyon sláger dal lett, szerelemről szól. Hát mi más lehet, ha szerelemről szól? De viszont azért haladni kell, mert én vártam pont a Voice-ra is, meg mondták, hogy még várjunk, nem, majd még várjunk, ne jöjjön ki, de azért haladni kell. Ez a dal megállja bármikor, ha télen, ha nyáron forgalódik le a klip. Hogy mi lesz azután, hogy elmegyek el, szerintem elmegyek azért, az talán többet dob, akár a nézettségre, a videóklipnek, vagy még több fellépés, azért mindenféleképpen megpróbálom, most nem veszítek vele igazából semmit. Meg azért elkészül a fél év múlva, akkor fél év múlva. Nyilván, így van, ennyi. Táncosokat gondoltál a színpadra magadnál? Nyilván, elsősorban téged szeretnélek, ezt majd... Köszönöm. De lesz, így van, táncosok is lesznek a koreográfiában. Én is betanulok, kicsit táncolok benne, aztán ilyen arról fog szólni a dal is, hogy egyedül vagy, várod a szerelmet, hogy mindenki mész az utcán, mindenki boldog párokkal, vagyis te meg ott egyedül vagy. Hát, akkor ezt a témát hagyjuk, beszélgessetek, mert én most besírok, mert most pont most... ebbe vagyok. Ez a lehető legrosszabb egyébként. Igen, így ott van még az emlék, és tudod, és úgy de jó lenne, de már nem lehet, és közben ott meg ott is, meg ott és mert is. Nem, és tudod, a legrosszabb ilyenkor, hogy a francba az egészen elfordulsz, és a kutyák is ott nyomják. Hát igen, akkor mondjuk most képzeld el, valamelyik nap Ati rám szólt így, hogy
Justin, ezt én nem hiszem, hogy csinálod. Minden nő neked ír, így, ugyanúgy. És akkor figyelj, eltelt 5 perc, na mondom, Ati, most befejezted. Éppen ebédeltünk egy igen igényes étterembe. És, de várjál, és egy órával később a pincércsaj, aki nekem tök tetszett, egy haló kakatátam, semmi reakció. Semmi, na, mondom, figyelj, írogat, mondja, hogy... És ő neki már írt. Na mondom, ilyen nincs a találkozó, világot. De figyelj, találkozó vége, mert kezdek körülni, fogom a telefon. Ati, nézd, találkozok a csajjal, igen. Eltelik 2 perc, csaj. És egyébként a hercegnőnek, nem Müller Attila, Mati, ezt nézd. Csak azért írtas, hogy neki, hogy csak engem azért, be tudod megmutatni. Hogy be tudja kóstolni. Igen, kösz. Én vagyok az előmelegítő, tudod, így előhozom, igen. Hogy... Na de igen. Na most ezt akkor hogyan csinálod, hogy oké, bennünk itt van az érzés, mert ugye mi most tudjuk, miről írsz, de hát neked itt a szép kedvesed, tehát honnan tudod ezt az érzést akkor, hogy milyen? Nyilván, hogy az ember átesett már ilyen dolgon, azért volt már nekem is egy kapcsolatom, csalódott az ember, vagy nem tudom mi, de nyilván ez nem kell, még akár ha az emberben van egy kis színész tehetség, azt is elő tudja ehhez hozni, hogy az ember szomorú, vagy nem tudom mi, de hála Istennek van egy szép barátnőm, aztán én vele úgy szerelmes vagyok, jól érzem magam, úgyhogy... De... Jaj, de elpirul, de édes! Igazából benne lesz ő is a klipbe, szóval nem lesz nehéz. Úgy csinálom, abban jelen, mintha ő nem lenne velem, és akkor végén meglátom a klipbe, és akkor a... Oké, okay, ott van. Igen, és ebben még lehet szerintem. Egy hiteles csók is akkor a igen. Végén. Hát meglátjuk, igen. Hát nem azért mondtam, de tényleg nem már. Szervezzük neked itt a jót, tudod. Szóval úgy lesz, hogy első snit csók, második snit csók. A dalírás egyébként ez hogyan működik? Milyen állapotodban tudsz dalt írni? Egyedül inkább, este, bor mellett, vagy az utcán sétálgat, az mindenkinek más? Igen, igazából ez a dal úgy született, hogy a Batka Ignác Barnával, az Ignivel írtuk ketten. A szövegírás kicsit nehezebben ment. A refrém egyből megvolt, mert a maga a dalam hozta a szöveget, hogy szerelem, és akkor, de jó, és akkor, de a verzakoknál azok az kicsit gondolkodókba esett, pár nap volt. De valamikor úgy megy, hogy tessék, egyből itt van. Tehát az inspiráció iklettől is függ az ember. Valamikor álmába az embernek ez azon gondolkozik, hogy álmába azon gondolkozol, hogy a szövegen is, akkor felkelsz, és akkor próbálod valahogy leírni azt a szót, mert egész nap nem jut eszedbe, és ott kipjent aggyal, eszedbe jut. Érdekes kattanás ez egyébként, hogy mikor érkeznek meg ez a dolgok. És ez a zenei alapokat szintén közösen, vagy ezt most már te kigyúrtad magadnak otthon gépen? Ja nem, természetesen a zenei alapot az a Pacsai Márk készítette, aki a Kálai Szandász Andrásnak, Tolvajrének, Berecki Zoltánnak, igen, a Csak veledet, Hagylak menni, ő csinálja. Ő egy tipikus ilyen rádió slágeres producer, nagyon szeretem amúgy jó vele dolgozni. Mennyire van, ezt mindig meg szokták kérdezni, hogy úgymond nem is az, hogy beleszólásod, a közös munkában zeneileg mennyire tudod őt irányítani mondjuk? Nyilván meghallgatja az én véleményemet is, az Igni is, mivel hogy Ignek is van része benne, ő is elmondta az ő véleményét, neki is van, és akkor ezt a hármat összekeverjük és kihozunk egy közös megoldást. Igen, mert a magyar közönségnek a füle nem biztos, hogy bírja tudod sokszor a sok harmóniát, a sok ütemváltást, mert elmegy egy diszkóba táncolni, és akkor sokszor van ütemváltás, hopsz, eltévedt, na még egyszer visszajött, és akkor jó. Viszont igen, ahogy említetted a hangszerelő srácot, hogy ő pedig nagyon érzi ezt a feelinget. A Dávidék hozzák azt az imidzset, amivel az igazi kinti, ha lehet úgy mondani, kinti feka vért, amivel ízesíteni tudják a magyar poppiacot, és ő az a személy egyébként a hangszerelő srác, aki viszont azt mondja, hogy nagyon jó, ez nagyon stílusos, picit sok, visszaveszünk, és már így hallgatható. És nyilván mögöttem van tapasztalat, tudja, hogy mi kell a magyar közönségnek, a fiataloknak, a lányoknak igazából, mert az ember nem ugorhat bele egyből egy Chris Brown vagy egy Usher, vagy egy Brian McKnight-os hallítgatásokba össze-vissza, hanem finoman. Igen, akkor alapvetően azért a fővonalad az marad, ez most nem csak a fizimiska, hanem úgy zeneileg, énekileg ez az R&B-s. Igen, ez a pop R&B keveréken, nekem nagyon fekszik, nagyon bejön, szeretem. És a közönség is, hála Istennek, szereti tényleg, ez a táncolható dolgok, úgyhogy... Ez már az elén is itt volt egyébként, vagy neked volt egy útkeresésed ebben? Mondtad, hogy 4 éve kezdtél komolyabban érdeklődni? Igen, de én mindig ilyen romantikus stílus voltam, tehát ez a romantikus balladákat szerettem, mellette meg ezt a kicsit gyorsabbat. Tehát ez az egy, vannak lassú dalaim is, meg van ez a gyors. Én pont ez a kettő stílus jobban áll. Ez a közepes tempó, az nem mindig, az ilyen, nem tudom. Vannak egyébként itt dalait fellehetőek? Interneten nyitottam? Van egy-két cover, az Enrique Iglesiasról a Hero, az egy tényleg egy nagyon szerelmes dal. Az Ignivel van még egy-két ilyen cover, a Jonas Brothersről a Give Love a Try. Otthon egy-két saját, amit nincs még a neten, de születnek dalok, szóval igen, vannak. Akkor szépen azért így csúsztatod be óvatosan. Szóval lassan, de biztosan. Igen, és úgy kell képzelni a csapatot, hogy beülnek a kicsi nyúlhoz általában, és ott ül a Dávid, valamikor még a Báró a fekete vonatból, igen, ugye, akkor ott ül a Kálai Sanders, kicsi nyúl,
rengetegen beülnek a kis jó hideg szobába, és ott odaül az egyikem, az ungora. Egy kis geng. Fölveszem. Tényleg nagyon-nagyon. És így megy a feelingezés. Emlékszem, mondjuk a szilveszterkor nagy inspirációt kaptam, ez nem tudok elmondani, pont a Justintól kaptam egy nagy inspirációt. Szilveszterkor feljött. Itt van egy poén inspirációt, oda tessék. Nem, tényleg nem. Na, józan volt, pont dolgozott ő is, jött fel, és akkor mondta, hogy az következő évnek hogy álljunk hozzá, mert ő is mondta, hogy azért több dolgon átment, neki is haladnak a dolgai, de nem mindig volt ilyen jó. Aztán tényleg az ember jó ilyen embereket hallani, aki fel lehet nézni, és inspirációt kap, hogy azért... Rám, ezt köszönöm szépen, ez egy megtiszteltetés volt rám. Most ültél, nem? Hogy tényleg azért... Igen. Hogy azért jó ilyen embereket hallani és kapni inspirációkat. Nyilván az idősebbek tapasztalattal bölcsebbek is, és azért én tanítható léleknek érzem magam. És papa, úgyhogy... nem adtad föl, itt vagy, sőt, mi több, szerintem ennél még sokkal többre fogod vinni, mert ott leszel, mert nekem nagyon tetszik, amit csinálsz, nagyon kemény hangod van, jó a pacek is, minden helyén van. Meg ez egy milyen jó példa egyébként, hogy sokan, akik még esetleg be is jutnak, és nem hoz nekik annyit, még egy tehetségkutató, eltűnnek, feladják, és besírnak, hogy hát akkor nem, mert te másra számított. Pedig ott volt a lehetőség, te meg nem kaptad meg kvázi úgy ezt a lehetőséget, és mégis. Igen, de szerintem ez a szorgalomnak is a köszönhetően, ha a gyümölcse, azért én szorgalmas embernek érzem magam. Amit szeretnék, ezek álmok, és én szeretném megvalósítani az álmokat, hogy valamit letegyek az asztalra is, holott a családom is, aki vidéken van, büszke lehessen rám, azért mi nagy család vagyunk, nekem 8 testvérem van, meg azért jó volt, anyukám elhunyt sajnos, ez is egy kis trauma volt az életemben, de ezek ellen harcolok és próbálok, hogy minél előrébb juthassak. Szerintem az álmod teljesülni fog olyannyira, hogy a videoklip forgatásodon ott leszünk Kati is. Sőt, te egy jó szakszofonos hogy... feedback hozzá, mert én tenorozom, tenorszakszizom. Tényleg, láttalak már egyszer-kétszer. Most... Young G-vel is nyomtam, Büki-dükiek. Tényleg, hát a Bézit, persze, ő is a barátunk. Aha. Véletlenül valamit belecsempészel, azt megköszönöm. Jó, oké, benne vagyok, szíves. Zsír, fixem mert és Herceg Dávid közös szongja nem sokára az éterben. Köszönjük szépen neked, hogy itt voltam. A lehetőséget, sziasztok.